Sziasztok! A mai videóban be fogok nektek mutatni 3 slime-ot, vagyis ez egy slime-os videó lenne. Ez már a harmadik slime-os videó. Hát igen, sok slime-om van, úgyhogy, és most amúgy összekevertem pár slime-ot, és elég nagy slime jött ki belőle. Csak más dobozban van rakva. Úgyhogy, ja, kezdjük is el. És amúgy szombaton fogunk menni Törökországba, vagyis holnap, ezért várhatjátok tőlem a vlogokat. Úgyhogy remélem, hogy tetszeni fog nektek ez a videó is, és a vlogok is tetszeni fognak. De kezdjük! Úristen, amúgy nézzétek, milyen nagy így. Nem fér bele a kezembe.
Na hát igen, ez a 2 lett 3, mondjuk úgy, akkor ez a 3 lett volna az az én slime-om. Hogyha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok föl, én Kincső voltam, és várjátok a vlogokat. Sziasztok!